Ebben a videóban Amerika kevésbé ismert részébe vetjük bele magunkat. Elindulunk Milwaukee-ból, egy városból, amit az ország egyik legveszélyesebbeként tartanak számon, és eljutunk Denverbe, amelyet sokan Amerika egyik legélhetőbb városának mondanak. Az út azonban messze nem egyenes, keresztül szeljük Észak-Dakotát, Montanát és Wyoming vattájait, miközben kalandból és kihívásból nem lesz hiány. Nézzétek meg, hogyan jutunk el a veszélyvárosától, a hóviharon keresztül a hegyek városába. Ez a hely nem más, mint Milwaukee, és ez most egy Wisconsini Welcome Center, ahol most vagyunk. Itt meg lehet állni, pihenni, van WC, van kaja, van információ az államról, hogy mit is érdemes megnézni, de most mi tudjuk, hogy mit akarunk megnézni, úgyhogy irány Milwaukee. Srácok, azért azt el kell, hogy mondjam, hogy iszonyatosan, eszméletlenül szerencsések vagyunk az időjárás tekintetében, hiszen tegnap még ilyen 25-26 fok, egy felhő nem volt az égen, verőfényes napsütés volt, ma pedig hajnal óta szakad az eső, és 15 fok van, mindezt Celsiusban, a 25-26 is abba volt. Sír a város, hogy itt hagyjuk. Az az igazság. Na, hova jöttünk? Úristen, hát ide értünk Milwaukee-ba, a Harley Davidson múzeumhoz. Itt kezdődött minden ezen a helyen, itt alapították meg a Harley Davidson motorokat 1903-ban, és rögtön itt van egy ilyen souvenir shop, ahol majd benézzünk oda is később, de most először menjünk be a múzeumba. Az igen, mekkora ajtó. Úristen, mint egy gyár. Na gyerünk be, megvan a jegyünk. $22 áll egyébként ide a belépő. Egy felnőttnek, úgyhogy most ide bejöttünk, és ezt meg fogjuk nézni. Itt, ahogy belépünk a múzeumba, rögtön láthatjuk az 1906-os és 1909-es Harley Davidson modelleket, de miért is kapta ezt a nevet? Hiszen Harley és a Davidson testvérek, Walter és Arthur, itt Milwaukee-ban alkották meg ezt a fantasztikus motorkerékpárt. Nézzétek meg, hogy itt látható nagyon is, hogy egy V-motor található meg ezen a 909-es modellen. 45 fokos szöget zárnak be a hengerek egymással, és ez a mai napig jellemző a Harley Davidsonokra. Ugye ez a három ember, akit korábban említettem, 1909-ben megalapították itt Milwaukee-ban a Harley Davidson gyárat, illetve manufaktúrát, és aztán 1920-ra az Egyesült Államokban töretlen sikerük lett, és uralták a piacot. Ez itt pedig a motorszoba, ahol láthatjátok a motoroknak az evolúcióját, egészen a korábban említett 1909-es motortól napjainkig, 2017, illetve 2023-ig. 2017-ben dobták a piacra a Milwaukee típusú, illetve Milwaukee nevű motort, a Milwaukee 8-et. Előbb ez a masina rekonstruálta a V-motornak, a tipikus Harley Davidson V-motornak a hangját, aminek a fordulatszáma alapjáraton 500 és 700-as fordulatot vesz fel mindig. Ez alapozta meg a Harley Davidsonnak azt a gyönyörű szép jövőjét akkor még, ami napjainkban is tart, ez az 1903-as. Tulajdonképpen ez tényleg egy ilyen motoros bicikli, rendes pedálja van neki, lehetett tekerni, egy ilyen bőrszíjhajtás viszi át a hátsó kerékre azt az energiát, amit ez a kis motor megtermel, az az egyhengeres kis motor. Itt pedig az 1925-ös, az 1933-as, az 1932-es háromkerekű és az 1939-es
3 kerekűdi Harley Davidsont láthatjátok. És jogosan felmerül bennetek a kérdés, hogy hogyan is élte túl a 2 világháborút, hát úgy, hogy a Harley Davidson gyár elkezdett gyártani a hadiiparba is motorkerékpárokat, és egyszerűen ő is, mint meg annyi gyár a világon, beadta a derekát, és a háborúba gyártotta ezeket a motorkerékpárokat. Ugyanúgy, ahogy annak idején a Mercedes és a Volkswagen is. Hú, de jól néz ki. Ezek versenymotorok itt, amiket ott a falon láttok. A kerekei teljesen olyanok, mint egy biciklinek. Ezek ilyen 20-as, illetve 20-as évek előtti versenymotorok. Ez pedig itt egy 1936-os versenymotor. Ezzel állítottak fel 1937-ben egy 136 mérföldes sebességrekordot a floridai Daytona Beach-en. You cannot seem to get to me. I am back with a stolen identity. You know I see through anything. I'm a one-man army with a bitter sting. És hogy miért is ilyen fantasztikus és töretlen sikerük, mert a Harley Davidson a mai napig a szabadság jelképe. Na jó, most akkor menjünk ide tovább, ide erre a részre, és választ egy motort. Válaszok egy motort? Melyiket vinnéd el? Melyiket választanád? Én azt a túramotort, ami a nőci ül, vagy ott azt az elsőt. Az is nagyon jól néz ki. Gyertek! Rosszul sejtettétek, nem ezt a fagyis kocsit választanám, hanem hogyha nem a túramotort, akkor itt ezt. Nézzétek meg, milyen jól áll nekem ez a moci. Ezzel azért el tudnám képzelni. Megyünk egy kört. Na, fölhuppansz mögém? Ja, föl. Ez fasza. Vagy te fölhuppansz. Mi? Vagy te huppansz fel én mögé. Ja. Vagy abba a kis mellékkocsiba beleülsz. Ráteszünk egyet. Szórakozol velem. Ha neked az, akkor nekem ez. Nekem ez tetszik. Ez jobban tetszik, mint a másik. Akkor add ide a kamerát és ülj rá. Na gyerünk a túramotort, nézzük meg. Ez marha jól néz ki. Üres a tank, az a baj. Itt jön a te túramotorod. Igen, én ezzel, hogyha mondjuk mennék az Alpokba, vagy ilyen nagyon hosszú úton, akkor én ezzel tudnám elképzelni. Itt a hangrendszer, itt oldalt. Ez majdnem olyan már, mint egy autó, de mégse autó. És mert ez egy motor. Ide felszállsz, ide felteszed a lábacskáidat, sőt, itt még a lábaddal is tudod nyomni a gázt, nem kell húzni, mert itt a jobb lábamnál van egy gázpedál, navigáció. 4 és akkor hangszóró. lehet... Itt van 2, meg itt hátul 2. És akkor lehet a jó rockot nyomatni. Hát ennyi lett volna a Harley Davidson Múzeum, megnéztük, számomra nagyon izgalmas volt és érdekes, szerintem a Mercinek is, de hogy miért is ilyen fontos, és miért is ilyen híres ez a motor, hiszen ez nem csak egy motor, ez egy család, ez egy életérzés. Én, hogyha vehetnék motort, akkor lehet, hogy én is ilyent vennék. Gyere, itt még meg lehet nézni ezeket a motorokat. Ezek közül valamelyik tetszik? Szóval melyiket választottad? Ezt a kéket. Nem lenne jobb neked egy ilyen, nézd meg, ide hátra, föl tudsz ülni, kis foteled van, meg mindené, meg itt elől nyomom neki, mint az állat. Merci azt ígérte nektek, hogy bemegyünk a shopba. Igen, gyorsan benézünk a shopba. Azért gyorsan benézünk. Gyertek, szerény lakomba befele. Jaj, köszi. Itt mindent lehet vásárolni, mi szemszájnak inger. Herlis kacsa. Nézd. Szóval itt tényleg minden van. Pólók, pulóverek, Kesztyűk. kabátok. Szóval vannak itt kesztyűk, vannak ilyen rávasalható, a kabátra rávasalható ilyen mindenféle feliratok, különböző színekben. Nem mindenféle, mert Harley Davidson van mindre írva. Igen, hát mondjuk jó. Szóval mindenféle színben van itt. Sárgába, fehérbe. Igen. Ne csak beszéljünk róla, hanem nézzük meg, hogy körülbelül akkor milyen árak vannak. Milyen árak? A pulóverek mondjuk, meg a sapkák mennyibe kerülnek. Én most egy pólót fogok neked a pulóver előtt, meg a sapka előtt megmondani. Ez a póló, ez $45 fáj, ez $40. És ott hátul azt az inget még. Melyiket? Jól néz ki. Azt ott, ez nagyon jól néz ki. Mondjuk az anyaga nekem annyira nem tetszik, mert ilyen messzebbről mű. Jónak néz. De $75 fáj egy ilyen fasz a kis. Mutasd meg előre.
75 dolcsár. Aha. Jól néz ki messziről, nekem nem tetszik az anyaga. Messziről jól nézett ki. We don't belong here. I want more out of life. The longer we stay here. És hogyha már itt vagyunk Milwaukee-ba, akkor gondoltuk, hogy egy kicsit körbenézünk a városba is. Ez Wisconsin államnak a fővárosa, 580 000 ember lakja, és kezdjük itt a piacnál. Szóval ilyen piac minden nagyobb amerikai városban van, és nézzük meg, hogy milyen friss termékeket lehet kapni. Milyen jó illat van! Lehet enni mindenfélét, itt ahogy rögtön bejöttünk, vannak leülőhelyek, vannak mélyfagyasztott mindenféle fogások, amit itt elkészítenek neked frissen. Nézzétek meg, milyen fantasztikus ez a piac! Sajtok, különböző sajtok vannak az egyik oldalon, a másik oldalon finomabbnál finomabb kolbászok és finom sztékek várakoznak. Van itt virágárus, zöldség, gyümölcs, annyira finom illatok vannak, olyan finom illatok keverednek itt, hogy leírhatatlan, ez valami mennyország. Itt a felső galéria szinten is éttermekkel van tele minden, ide járnak az amerikaiak friss dolgokat enni, nézzük meg a másik oldalt is. Itt ezen a részen vannak teák, úgy látom, meg fűszerek, ott a másik részen vegán fagyi. Vannak itt borok is a világ minden tájáról. És természetesen minden egyes bejárat ki van díszítve már, tökökkel készülnek a Halloweenra. És most ide jöttünk ehhez az érdekes épülethez, a Milwaukee Művészeti Múzeumhoz, és hogy miért is ilyen különleges ez az épület? Azért, mert Santiago Calatrava ugyanaz a művész, illetve építész tervezte, amit a One World Trade Centernél, azt a hatalmas nagy fehér épületet, az Oculus-t, és ez azért is olyan különleges, mert ott ez a Michigan-tó, az épület a Michigan-tóra néz, és azok ott fölül látjátok azokat a felső részeket? A nap folyamán az kinyílik és becsukódik, mint egy szárny, ezzel is azt szimbolizálva, hogy a művészet határtalan. Ebben a Milwaukee Művészeti Múzeumban megtalálhatóak többek között Rembrandt és Picasso művek is. Na nyomjad, édesem! Na, megérkeztünk ide a Milwaukee Riverwalkra, hát ez más jellegűnek tűnik, mint ott Chicagóban volt. Ezen a részen itt lakóépületek vannak, ott a túloldalon is, és arra beljebb pedig látok egy pár éttermet, illetve itt mögöttem is van még egy ilyen sörház, mert ugye Milwaukee erről is híres, a sörről. Itt jelzi nekünk a kacsa, hogy hol vagyunk. Nézzük meg, hogy mit látunk. Búj, búj, zöldák, zöld levelecske. Azért ez nem olyan szép, mint a chicagói, de azért a környezete szerintem tökre rendben van, mert van mellette park, ugye ezek a lakóépületek is rendben vannak, szóval nincsen lepattanva, egyszerűen csak nincsen felkapva úgy, mint ott. És ennek a városnak az egyik beceneve Sörváros, hiszen ez a legnagyobb sörimportőr itt az Egyesült Államokban, ez a város. Itt vagyunk a Millernek a sörgyáránál, de nem csak ez a sör van itt, hanem több kézműves sör is, illetve a nagyobb sörgyárak közül még a Pabst is. És olyan hatalmas ez a sörgyár, hogy egy külön részt neveztek el, ez itt a Miller völgye, és ez nem egy nagy elkerített terület, hanem több kisebb területből áll, amin keresztül lehet menni. Ahogy a gyár felé haladtunk, láttuk Milwaukee-nak egy kevésbé szép arcát. Utána is olvastunk és láttuk, hogy Chicago mindig is elvette tőle a fényt, ezért kevésbé ismert és népszerű. De ettől még nem árt tudni, hogy Milwaukee Amerika egyik legveszélyesebb városai közé tartozik, a bűnözési ráta itt
Évtizedek óta kiugró a bandaháborúk, a fegyveres erőszak és a szegénység mind-mind nyomot hagytak rajta. Nem véletlen, hogy Jeffrey Dahmer is itt élt, pont egy olyan városrészben, ahol a kilátástalanság és a társadalmi problémák összesűrűsödtek. Az apartman, ahol a rémtettei történtek, ma már nincs meg, de mi pont elhaladtunk a lebontott épület mellett. Ez a kettősség teszi Milwaukee-t igazán különlegessé. Egyszerre Amerika egyik legalulértékeltebb városa, másrészt pedig az egyik legveszélyesebb is. Most a sas lefotózom, és utána pedig ide a látogatóközpontba fogunk bemenni. Ez a sas ugye a Millernek a szimbóluma. Ide fogunk bemenni, ez a látogatói központ. Oda nézzetek, mindenféle ilyen sörcsapok vannak itt. Na és összehasonlításképpen itt mennyibe kerülnek a sapkák, meg ezek a pulóverek? Sapkák? 24. Kb. Ugyanannyi, mint a Harley Múzeumban. Na, hát az idő hiánya miatt és a 8,5 órás előttünk álló út miatt sajnos gyárlátogatásra nincs lehetőségünk, viszont mindenképp el szerettünk volna jönni, megnézni, hogy mégis mekkora ez a gyár, hol is fekszik, és hogy is néz ki egyáltalán Milwaukee, ha másért nem is, akkor a Harley Davidson miatt és a Miller sörgyár miatt mindenképp érdemes volt ide eljönnünk, de most indulunk tovább, hiszen hosszú út vár még ránk. I feel better every day. The troubles I had have been washed away. I'm cleaning up my act and moving on. In the silence of my room, I sleep all night. Az utunknak már több mint az 1/3-át megtettük. Még mindig a 2/3, kicsivel kevesebb, mint a 2/3 hátra van. Így a táj váltakozik folyamatosan. Szép őszi színeket nagyon látunk. szép. Na én ezért szeretem az őszt. Ha másért nem, a hidegért nem, de ezekért a színekért, ezeket imádom az őszt. Fantasztikus, nagyon szép. Falvak, városok váltakoznak. Ahol van egy kis város, akkor ott van vásárlási lehetőség, oda betesznek egy outletet, vagy éppen élelmiszerboltot, egy ilyen minden egy helyen. Aztán, hát az félelmetes, ahogy a kamionok mennek. Itt a 90-es államközi autópályán megyünk, 70 megengedett, mi megyünk 80-nal. És vannak kamionok, amik elmennek mellettünk. Vagy megy előttünk egy, és nem érjük utol. Nagyon gyorsan mennek. Borzasztó. És megint kijött elém úgy... És nem is figyelt. Hát nem. Mert ő 81. Úgy van vele, hogy ő nagyobb, ő le tud minket szorítani az útról, úgyhogy ő megy. És rengeteg vadállat van elütve. Őzek, Ja, szarvasok, borzok, mosómedvék, minden. Igen, ott most itt van kerítés, de ott elől, ahol előbb jöttünk, ott nem volt, és ott nagyon sok állat volt elütve. Ez úgy látom amúgy, hogy ez új ez a kerítés, nézd meg! Mint hogyha új lenne, nemrég tehették. Hát igen, de most egy nagy szarvas jön, úgy átugorja, mint a franc. Hát nem fogja megkérdezni, hogy jaj, átjöhetek? Nem, ez átugorja a fenébe. Még 300 mérföldre vagyunk a célunktól, és muszáj volt most már megállni egy kis pihenőre. Itt az éhes száj miatt. Köszi! Nézzétek meg, hogy milyen gyönyörű szépek a fák, és az a jó itt, hogy időszakonként vannak ezek a pihenők, ilyen nagy épületekben, és hogyha jó az idő, akkor lehet piknikezni is, meg belül van kaja, meg italautomata, úgyhogy minden. Mit kérek? Kész egy kis narancslevet, floridai? Nem kérek narancslevet. Tortát? Ezt kérsz? Tortát se kérek. Köszi. Menjünk már! Like a pillow on my face. No one can hurt or invade my space. I still walk the streets with my head high. Most nagyon szerencséd volt. Itt 3,09 a benzin, és eddig, amíg jöttünk 200 mérföldön keresztül, 3,40 volt, de előtte 3,19-nél nem akart tankolni a Tomika, mert hát lesz ez még olcsóbb is. Sok a rizsa.
Igen. Sok a rizsa. Így volt? Így volt, de látod, csak Most bejött. szerencséd volt. Szerencsém. Ez véletlenül jött így össze. Jó, Úgyhogy- hát most nem lehet mindig neked igazad. Jó. Ahhoz képest, hogy ilyen késő van, szerintem elég nagy a forgalom. És itt ebben a hatalmas nagy parkolóhelyben is, ott hátul állnak a kamionok, ott mögötted, meg még itt is pihennek, és mindenki jön, megy. De mi csak megyünk. Nyugati irányba. Szeretnél egy jó ablakmosást? Igen? Jó van. Úgyis meghosszas az ablakon. Mindjárt lesz ablakmosás, oké? Szép legyen. Jó van Középen már. csíkos volt. Annyira figyeltem amúgy a szarvasokat, mert képzeljétek el, hogy mentünk az úton, rengeteg tetem volt, és előttünk is elütöttek egyet, igaz? Igen. Elég veszélyes volt. Úgy szóltam a Mercinek, hogy az igen. Mentünk át az üvegszilánkokon Mi volt az? Valami Kia terepjáró. Otthon is van olyan. Most nem jut eszembe a neve. Igen, és akkor És összetört neki én csak a azt láttam, hogy repült a szarvas be az árokba. szerencsétlen állat. Igen. Természetesen, de Nagyon az autós is sajnáltam. nagyon megijedt, rögtön le is húzódott, és nagyon összetört neki a Igen. kocsia. Óvatosan kell menni, mert itt nagyon vadveszélyes. Úgyhogy így legyen az újatok, hogy amíg megérkezünk, mi se okozzunk semmi ilyen problémát. Na, srácok, hát újra kivilágosodott. Ugye tegnap este már nagyon fáradtak voltunk, nagyon sokat mentünk a Milwaukee városnézés után még. Ez inkább egy kicsit utazósabbra sikerült. Itt vagyunk Fargóba, és nem csak a szoba fura, hanem ez a izé is, hogy azért ilyen hangja volt, és időnként bekapcsolt éjjel, hát azért erre nem volt olyan kellemes felébredni. Te is felébredtél erre? Igen. Szerintem megvan minden, úgyhogy mehetünk. Gyere, mert mindig becsukódik az ajtó. Hát az idő az pedig ilyen. Szitál az eső, tipikus ősz van. Megérkeztünk ide Jamestownba, Fargóból indultunk el, ahogy látjátok most eléggé rossz idő van, csöpög az eső egész nap. Ez a mi kedvünket nem fogja elrontani, és a terveinket se fogja elrontani, hogy most megnézzük Észak-Dakotát, mert ez az állam is érdekelt minket. Nézzük meg a világ legnagyobb bivaját. Ez itt a világon a legnagyobb részből készült bivaj, amit 1959-ben adtak át. Ide megyek mellé, hogy lássátok, hogy milyen hatalmas is. Nézzétek meg, alig érem föl, olyan nagy. Nézzük meg, hogy a Goisliát elérve. Megvolt. When I think of every time you let me down, I start to lose control. A lot of weakness. I never told you I was mad. Hideg szél fúj. Igen, de mielőtt beszállunk, még megnézzük ezt a kis falut, mert ez igazából, ahova most eljöttünk, Hát ilyen kis skanzen. olyasmi, hogy éltek itt régen, a régi időkben, ezeket a western filmekből is ismerünk. Van itt lovaskocsi. Itt nyilván nem ilyen hidegbe, hanem jobb időbe. A kisgyerekek mehetnek a lovaskocsival egy kört. Aztán van Igen, itt... mert most itt ez nagyon ki van halva, és jöttek mások is ide megnézni, de ők se bírtak ott kint állni, mert nincs semmi, ami védjen minket a széltől, és ott annyira hideg volt, extra hideg. Itt legalább az épületektől védve vagyunk a széltől. Itt rendesen 0 fok. 0 fok van jelenleg, szitál a hó, hogy szálingózik, és annyira hideg szél fúj, hogy borzasztó. Ez egy ilyen régi szalon, ez most ilyen turistainfoként működik. És akkor itt vannak ilyen különböző korabeli Ez üzletek. a sheriff irodája. Ugye Lehet. itt csukták le a rabokat, vagy ide csukták be a rabokat, és innen vitték át a nagyobb börtönökbe.
Szóval ez egy ilyen kis falu. Aztán van itt fogászat, posta, ott egy ilyen kis templom a másik oldalon, van vasúti kocsi, ahogy bejössz ide ebbe a skanzenba. Nem egy nagy szám, de mindenképp meg akartunk állni, egy picit kiszállni, meg úgy láttuk, hogy itt érdemes megállni. Egyébként így az út az tök egyenes, és így a semmi közepén jössz keresztül. Na, ilyen hóesésben, amikor először voltunk itt Amerikába, akkor mentünk nyári gumival, most viszont az a jó, hogy most 4 évszakos gumi van az autón, úgyhogy ja, hát ez egy fokkal jobb. Hivatalosan is megérkezett a té, mint látjátok. Szeljük át Észak-Dakotát, és most már megjelentek a hótolók, meg a sószóró autók, tiszta jég az út, -2 fok van kint, és brutális, jobb oldalról brutális szél fúj, és így egyik pillanatról a másikra tiszta hó lett az út. Egyszerűen a szél is ráhordja, rá is fagyott, úgyhogy... Igen, figyelni kell a hóra is, a szélre is, az állatokra is, meg hát a többi autósra is, hogy ne legyen gond, mert pont tegnap láttuk a tévébe, hogy egy hatalmas nagy baleset volt a köd miatt. Na most ilyet most nem szeretnénk, úgyhogy nagyon figyelni kell az úton. Úgyhogy inkább lassabb sebességet választottunk ki, de biztonságban meg akarunk érkezni. Igen, és nekünk ez is érdekes, mert sose voltunk még ezen a részen, és annyira szerettük volna látni, hogy vajon itt mi van, hogy tényleg nincs itt semmi, vagy majd mi találunk valamit, de eddig nem igazán találtunk olyan érdekes dolgot. Viszont van egy úti célunk, és vagy itt tudtunk volna jönni, vagy Dél-Dakotán keresztül, és mi az északi részt választottuk. És megálltunk egy pihenőhelyen, és nem, hogy elállt volna a hó, egyre jobban esik, egyre több autót látunk, hogy félreállt, és jönnek a hókotrók is, de nem úgy, mint otthon. Tudjátok, hogy kivonulnak, mikor még nem is esik a hó, hanem ők tényleg mennek végig 80-nal, és akkor lesodorják a havat. És minden pihenőhelyen vannak kirakva prospektusok. Itt találtam egy térképet. Mi a 94-es úton megyünk végig. Fargóból indultunk el, utána Jamestown, és a következő nagyobb város pedig Bismarck lesz. És amikor jobb idő van, akkor ez az észak-dakotai rész arról is híres, hogy tele van bivajjal. Itt is van több indián rezervátum is, meg lehet ezeket is nézni. Mi most megpróbálunk egyet Bismarcknál megnézni, reméljük, hogy nyitva lesz, és meg tudjuk mutatni. Nem rajtunk fog múlni, hanem inkább az időjáráson fog múlni most sok minden, de próbáljuk megnézni itt is azokat a dolgokat, amiket megszerettünk volna. Utána pedig irány Montana. Ma ott fogunk aludni, ha minden jól megy. Azt nézd! Alig bírtam kinyitni az ajtómat, annyira rá volt fagyva itt a jég, de hát látjátok még mindig. We're gonna be alright. I'm yours, you're mine. Our love is once in a lifetime. We're gonna be alright, even on the line, 'cause our love is once in a lifetime. Nagyon beöltözködtünk, mert nagyon hideg van, és -3 fok. Igen, -3 fok. Megérkeztünk a Bismarck alatt található Lincoln állami parkba, ahol bemutatják, hogy élt az elnök, meg a családja. Nem itt éltek amúgy, csak ez egy ilyen emlékhely. Na, bementünk ide a látogatóközpontba, és sajnos itt az időjárás miatt be vannak zárva azok az épületek, amiket meg tudnánk nézni, ahol az indiánok éltek régen, mert ezen a területen ugye az amerikai őslakosok voltak.
Szóval kik is voltak ezek az indiánok? Észak- és Dél-Dakotában éltek, ugye ők voltak itt az őslakosok, ezek ilyen felföldi indiánok voltak, és a mai napig rengeteg indián él ebben a két államban. Ezeknek az itt élő indiánoknak saját kultúrájuk, vallásuk, nyelvük és szokásaik voltak. A fő megélhetésük a bívajokra támaszkodott, annak a húsára, a bőrére, a csontjaira, és ebből éltek ők meg, nagyon sok család ebből kereste meg a napi betevőjét. Ők már jóval előbb, már jóval 1400 előtt, mielőtt Kolumbusz Kristóf felfedezte Amerikát, ők már itt éltek ezen a földön. Azért nevezték el indiánoknak őket, mert azt hitte, hogy Indiában van, közben pedig már Amerikában volt, és jelenleg úgy szokták őket nevezni, hogy amerikai őslakosok, ez a hivatalos nevük. És ők ugyanúgy élnek, mint régen, ilyen rezervátumokba. My love, I'll be yours till the end. And so our story goes. You're all I'll ever know. Most az a helyzet, hogy az időjárási viszonyok miatt át kellett szerveznünk az utunkat. Átfoglaltuk a szállást egy kicsit közelebbre, és onnan majd lefelé fogunk menni, mert hát hóvihar van, meg most így megyünk az úton, és legalább 5 autót láttunk az árokba beborulva. Tiszta jég az út. Eddig lehetett menni 55-60 mérföld/órával, most már nem tudunk menni csak 30-al, mert annyira jeges az út. Az autón ugye 4 évszakos gumik vannak, azt nem mi választottuk. Az időjárást sem mi választottuk, meg ezt a rohadt erős jobbról jövő szelet sem. Most is megyünk, és vibrál az autó, mert tiszta jég, meg a hóátfúvásokon megyünk át. Úgyhogy... Meg azt sem mi választottuk, hogy megálltunk fél órával ezelőtt a parkolóba, és gondoltuk, kipihenjük egy kicsit magunkat, elmegyünk WC-re, felfrissülünk, és akkor jövünk vissza, nem tudunk elindulni a kocsival, de előtte majdnem térdig gázoltunk a hóba, azt azért hozzáteszem, tehát hogy... Igen, mert nem volt lekotorva a hó az útról, ahol be lehet menni a... Hát a WC-nek az épületébe. És akkor utána levetközöttünk, kabát le, tudod, lecsutakoltuk a lábunkat, így levertük, és akkor... Na, akkor induljunk, gyerünk tovább. Beírtuk a címet már előtte, ugye a másik szállodára, mert az előzőt lemondtuk. Hála Istennek, hogy olyat foglaltunk, hogy le lehetett mondani. És az autó se előre, se hátra nem ment. Tomi kiszállt, mondom a Mercinek, belökte hátul. vedd vissza a cipődet, mert ő már levette, hogy akkor megszárigatja. Most itt megint benn van egy furgon a izébe, azt a rohadt életbe. Szóval a Merci már levette a cipődet, mondom neki, cipő vissza, és akkor gyere ülj ide a volához. Először hátulról próbálta, nem ment, utána előről próbálta, és akkor hátrafelé sikerült tolatva valahogy kikecmeregni, de hát ilyen vastag, ilyen hópáncél volt a gumik körül. Szóval ott áll, és nem tud mit csinálni a szerencsétlen, nem bír kijönni. Hát mi a sima, tükörsima úton, egy kicsi hótól meg jégtől, a mi kocsinkkal nem bírtunk elindulni. Mondjuk lehet, hogy sportba kellett volna tenni, és akkor gumiégetés, de mindegy. Szerintem még úgy se jött volna ki. Szerintem se. Én kellettem hozzá, meg az izmom. The snow is falling and it's getting colder now. Soon that time of year it will begin. The children playing, making angels in the snow. Grab the mistletoe, it's Christmas time again. When bells start ringing and the lights start glowing up, I get to thinking about my oldest friend. I'll hang some holly on the door for when they come.
it won't be long. It's Christmas time. Be vagyunk csekkolva. Most ki kell szabadítani Willit. Willit a bőröndöt. Szóval meg kell keresni, hú de hideg. Meg kell keresni, hogy hol van a csomagtér. Így. Lefagyott a kezem. Nézzük, hogy nyílik-e. Nyílik. Nagyszerű. Na. Három 23-as a szobánk. Úgy örülök, hogy ide értünk. Azért végig ilyen 30 és 40 mérfölddel jönni, az utolsó 150 mérföldet, az valami katasztrófa volt. A másik szállásunk amúgy, amit lemondtunk, az még innen, hogyha 80-nal lehetett volna menni, 80 mérföld per órával, akkor még 3 órára lett volna. És most nyertünk egy órát, de hogyha az előző időzóna szerint jöttünk volna, akkor 10:12-re jöttünk volna ide, így most csak 10:11-re. Igen, mert ugye most Montanában vagyunk. Lássuk, mit foglalt a Mercike. Na, ez jobb, mint amit te foglaltál volna. Maradjál már! Van 2 külön ágy, neked is, meg nekem is. Szomszéd is tud itt aludni. They're right here next to you. And I truly love to talk about your lovers, old and new. Sajnos a hirtelen jött hóvihar miatt meg kellett változtatnunk a tervünket, mert le van zárva az út arrafele, amerre menni akartunk, így most nem nyugat fele fogunk elindulni, hanem délnek, de Denver is a terveink között volt, az lett volna itt a második megálló, úgyhogy irány Denver. Jó rá van fagyva itt a kocsira a cucc. Próbáltam a hátuljáról is eltüntetni a kocsinak, hogy a lámpát legalább lehessen látni, de annyira tehát konkrétan tiszta jég az egész. És amilyen idő van, -12 van még mindig, és nagyon hideg van. Szóval ez a csontig hatoló hideg, úgyhogy induljunk el szerintem. Gyerünk Denverbe, talán ott nincs ilyen -10 fok. Hú, ez is egy élmény, lehet, hogy nektek unalmas, de azért itt megyünk ezen a hón, ezen a jégen, csúszkálunk, mint disznó a jégen, ezeken a 4 évszakos gumikon, ami amúgy jó lenne, csak nem erre való. És most haladunk még egyelőre a 94-esen nyugatra, aztán nem sokára irányba vesszük délt. És haladunk végre jobb idő fele, ahol remélhetőleg, le is kopogom, nem ilyen szar lesz az út. 40-nél többen nem nagyon merek menni a kocsival, mert tényleg csúszkálunk, tehát folyamatosan ne ellen kell kormányoznom az autónak. Ugye ez csak egy hátsókerekes 530i, és ilyen nagy kamionok, olykor dupla pótkocsival, meg mit tudom én, meg úgy mennek el mellettünk, hogy csak úgy nézek. És nekem van halálfélelmem, hogy úristen, miközben én 40-nel alig bírok menni, mert érzem, hogy instabil a kocsi. Amúgy tök jól megy az autó, meg minden, de nincs megfelelő gumi az autón, és ez a hóvihar, ez amúgy nagyon váratlanul ért mindenkit itt. Beszéltünk itt a szállodába is tegnap, meg ma reggel is másokkal, és mindenki meg van lepve. Szóval nekünk is egy kicsit így az életünket a hó, meg ez a vihar áttírta. Hát haladni nem tudunk, úgy, ahogy szeretnénk. Fele annyival tudok menni max. 80 helyett csak 40-nel. És ki kell hagynunk több dolgot is. De egy fő dolgot, ami miatt egyáltalán erre nyugatra jöttünk, de azt nem tudunk elmenni, mert nem tudjuk, hogy mikor fogják újra megnyitni. Átírta az élet a dolgokat. Erre nektek is fel kell készülni.
Montana keleti részén jövünk most keresztül, ahol főleg állattartással foglalkoznak, nagyon kietlen a táj, de most megálltunk, hogy megmutassuk, hogy itt is vannak mellettünk marhák. Nagyon vastag bundájuk van, úgyhogy ők biztosan nem fáznak, mi viszont igen, annak ellenére, hogy melegebb az idő, melegebb, -4 fokba vagyunk most, a -10-ből jöttünk el. Ez az állam amúgy a 4. legnagyobb állam területileg, viszont nagyon kevés ember lakja, a természeti adottságai miatt nagyon szeretik, és kék állam a beceneve, hiszen nézzétek meg, hogy a hegyek meg az ég egybeolvad egymással. Az, hogy kevesen lakják, az azt jelenti, hogy képzeljétek el, körülbelül, kicsivel több mint 1 millió fő van ezen a hatalmas nagy területen. Most nem tudtunk nektek több mindent megmutatni az államból, de ezen a részen nem is volt nagyon úgy mutatnivaló, mert teljesen kietlen a táj, hideg is van, csontig hatoló hideg. Nagyon fázom, de muszáj volt már egy kicsit megnyújtóztatni a lábunkat. Ahogy megyünk délfelé, az út az egyre jobb, viszont az autó még mindig egy kicsit olyan furán megy, mivel a kerekek hozzáérnek a jéghez, ugye, ami letapadt, és akkor néha úgy érezzük magunkat, mintha metróznánk, mert olyan hangokat ad ki, néha lepotyog róla a jég, de haladunk legalább. Az a lényeg, hogy most már gyorsulunk a észveszejtő 40-es tempóról, átgyorsultunk 55-re, úgyhogy tök jó. És most éppen ezen a villámmedencén megyünk keresztül, ahol nagyon sok állat legel, rengeteg őzet látunk itt az út szélén, meg tudtuk őket nézni, mert megálltunk mellettük, és nem volt semmi gond, mert lassan mentünk, úgyhogy időben észre tudtuk venni őket. Újra államot léptünk, most a Wyomingban található Gilletben vagyunk, egy ilyen 30 000-es településen, és hát itt keresztül jöttünk egy nemzeti parkon, aztán a nemzeti parkba termelték ki ezt a furcsa... Igen, keresztül jöttünk ugye a Wyomingba itt egy nemzeti parkon, aztán amikor már majdnem kiléptünk belőle, akkor volt itt egy hatalmas nagy gyárépület, termelik ki az itt található ilyen követ, vagy én nem is tudom, hogy minek mondjam, de az út is fel van vele szórva, meg minden, szóval gondolom aszfaltnak használják, meg ilyenek. Most pedig tankolunk, meg elmegyünk WC-re. Itt jelenleg az üzemanyagár, ugye a 87-es, az 3,24 egy gallon, és -7 fok van, és elviselhetetlen szél fúj, és rohadt hideg van. Viszont ami nagyon tetszik, hogy az út az legalább már járható, vagy legalábbis nedves, vagy száraz. Az nagyon fontos, hogy száraz legyen, akkor tudunk haladni, mert hát nem mi vagyunk a legerősebb kések a fiókba, az biztos. Amúgy azt néztük, hogy ide, amikor Gilletbe bejöttünk, akkor hogy laknak az emberek, az átlag emberek. Hát ez is megér egy misét. Ugye tudjátok ti is, hogy itt Amerikában rengeteg ilyen könnyű szerkezetes, mozdítható ház van, és azokból nem is a legújabbak, mert azok legalább jól néznek ki, hanem ezek a régi, lepattant, ilyen konténerházak, meg könnyű szerkezetes házak, és egy kupacon élnek, mint egy szemétdom konkrétan. Úgyhogy hát annyira nem jó körülmények között, de legalább az autója új.
Tegnap megérkeztünk ide Coloradoba, azon belül is Denverbe. Egy nagyon jó kis hotelt foglaltunk, itt van mögöttem. Ezzel mindig úgy meg vagyunk itt elégedve, és amikor esetleg valami panasz van, akkor visszatérítést adnak, vagy pedig pontot. És nem csak ezért szeretünk a Marriotthoz jönni, hanem itt mindig kedvesek velünk, tiszták a szobák, kényelmesek az ágyak, rengeteget utazunk, de nem bánjuk, mert rengeteget is látunk, még úgy is, hogy kocsiba vagyunk, és néha-néha így megállunk körülnézni, mert ezt a részt még nem ismertük, és legalább megismerjük így teljes egészében az egész országot, nem csak ezeket a nagyobb városokat, ahol most jelenleg is vagyunk. Itt már jobb idő van, olyan 15 fokot javult a hőmérséklet, mert -15-ből jöttünk, és most itt reggel esett a hó, aztán hát kezd utolérni minket a hóvihar, de mi menekülünk előre, úgyhogy most majd meg fogjuk nézni a várost, utána pedig indulunk tovább, és menekülünk tovább a hóvihar elől. Kezdtünk ide Denvernek a művészi város részébe, itt is tele van graffitizve, úgy, mint Miamiba a Wynwood városrész, de ez nem csak a graffitikről híres, hanem rengeteg romkocsma van itt, és képzeljétek el, hogy rengeteg kézműves sört importálnak ebből a városból, és itt van mögöttem az egyik, nézzük meg. Denver a legnagyobb kézműves sör importőre, amúgy az Egyesült Államoknak. Sok kézműves sör gyár van itt, ebből kifolyólag. Ez itt a Blue Moon. Ti is szeretitek a sört? Akkor tartsatok velünk! Ez is egy ilyen romkocsmaszerűség, lehet enni, söröket kóstolni, lehet bejössz, körül lehet nézni, és nézzétek meg, milyen fantasztikus atmoszféra van. Nem is tudom megszámolni, hogy hány fajta csapolt sörük van itt, pedig ők csak egy kézműves sörgyár. Ha jól számolom, a sörmenün 24 különböző fajta sört kóstolhattuk meg. Ez itt az épület másik fele, itt kezdődik a túra, hiszen lehet egy kis túrát tenni ebben a sörgyárban vagy manufaktúrában, és itt készítik bent a söröket. Itt is vannak hatalmas nagy tartályok, gyertek, nézzétek meg! Bármerre sétálunk, itt mindenfelé ilyen szeszfőzdék vannak, ilyen kézműves szeszfőzdék és galériák. Na, ez is itt előttem egy romkocsma jellegű épület, ahol szintén lehet söröket kóstolni, és már itt, ahogy mentünk, jöttek velünk szembe beöltözve az emberek, nagyon készülnek a Halloweenra, ugye már szombat van, és ha jól tudom, akkor 2 nap múlva már javában zajlik a dolog. És most szedik le a célt, mert most volt itt a sörfutás ezen a részen, a folyónak a partján, ezért jött velünk szembe egy csomó rövidnadrágos ember. Ez itt a promenád, nemrég lett készen, ez itt a Reno városrésznek a szélén található, a folyó mellett. Ide, hogyha nincs ilyen csontig hatoló hideg, ki lehet járni, jól érezni az embernek magát, futni egyet, sétálni, mert Denver városa épül, szépül folyamatosan, rengeteg építkezés található itt, és európai városhoz hasonló tömegközlekedése is van. Bejöttünk a sűrűjébe a művészi városrésznek, gyere, mert elütnek. És rengeteg, itt még több graffiti van, mint ahol előbb voltunk, és még több romkocsma, és ezeket fogjuk megnézni. Itt végig megyünk a sikátoron, gyertek, és nézzétek meg, hogy milyen érdekes, hogy jobbra, balra a falakon, a kukákon, mindenfelé
graffiti van mindenhol. Nem a legszebb látvány, azért valljuk be, de az a rinocérosz például. Az jól néz ki, az olyan művészi alkotásnak tűnik. Azért mondjuk azt, hogy -2 fok van most is. Szálingózik a hó, és a fülecskék lefagynak. Aha. Melyik fülecskék? Itt a kabát alatt. Én már felvettem a csokiját, hogy jó, hogy nem vagyok egy ilyen kamerabarát, de legalább nem fázok. És itt szinte minden egyes ilyen kis udvarba romkocsma működik. Ezek a tradicionális romkocsmák. Te is azt mondod, hogy romkocskák. Ja. Na, szóval nem romkocskák, hanem tradicionális romkocsmák, illetve kajázóhelyek vannak itt, és akkor be lehet ülni, és nagyon jó minőségű ételeket és italokat lehet inni és enni. Mehetünk? Igen, mehetünk. És most lesz a jó világ itt. És nem csak vendéglátóhelyek vannak, hanem ruhaüzletek is, mindenféle művészeknek a ruháit meg lehet itt vásárolni. Én nagyon szeretem ezeket a helyeket, de akármerre megyünk, most már mindig megnézzük a városokba az ilyen művészi városrészeket, de nem ezeket a krikszkrakszokat keressük, azokat nem szeretjük, hanem tényleg a művészi alkotásokat, mint például ez itt a falon, gyertek. Szóval ez. Nekem ez is tetszik. És minden egyes ilyen művészalkotásnak itt ebben a Rino negyedben van egy ilyen QR kódja, és hogyha ide jöttök telefonnal, szóval egyszerűen csak beszkenneled a QR kódot, leolvassátok, és kiadja, hogy ki készítette, és mikor ezt a művészalkotást ide az épületre. Nézzétek meg! Itt viszi az indián a forradalmát. Ilyen jó kis művészalkotások is vannak itt. Szép nagy. Ez pedig itt a Denver Central Market, a Reno városrésznek a központja. Nézzétek meg ezt a sürgést, forgást, ide bejöttünk ebbe az épületbe. Van egy csomó stand, itt középen vannak kiülők, meg lehet enni az ételedet, megihatod, amit választottál. Az utcák üresek, viszont itt pesek az élet. Szólnál ahhoz, hogyha itt vennénk egy kenyeret, mivel elfogyott, amit még Svájcból hoztunk. És jó ez lesz? rendes kenyér? Nézd meg, ott van fönt. Különböző péktermékek vannak, és nagyon jó kis csebatta van. Oké, megyünk. Én benne vagyok. I ain't never felt a kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stay a little more. Azért ez a chicagói pizzának szerintem odaver. Finom, olasz pizza, kemencében sütik. Az árak azok, hát egy margarita 13-ba, a többi, ami van esetleg egy kicsivel több feltét, az olyan 15 és 17 dollárba kerülnek. Na látjátok, ezért üresek az utcák, mert mindenki itt van bent. És ebben az államban olyan szabadok, hogy még a fű is legális. Én nem tudom, mire várnak itt, de valami nagyon nagy dolog készül, és rohadt hideg van. Elkezdett esni a hó, úgy látszik, hogy utolért minket. Hiába siettünk annyira, de van egy ötletem, megmutatom nektek, hogy tudunk gyorsan megmelegedni, úgyhogy itt maradunk az utcán. Kicsivel több mint 700 000 lakosú város, egy nagyon élhető város, és az egész államban, az egész Colorado államban körülbelül 3,5 millióan laknak, és abból kicsivel több mint 700 000-en laknak itt Denverben. Igen. És a város pont középen van, vagy meg az állam is, úgyhogy ha valaki szeret utazni, akkor ez egy tökéletes hely, mert minden tök könnyedén elérhető, bármerre mész. És a helyiek imádnak is kirándulni, ugye hegyek veszik körül az államot is, és ők a túrázást nagyon szeretik, meg az egészséges életmódnak a hívei. És nézzétek csak, hogy hova értünk. Megfordulok a déli blokkhoz. Hogyha nincs még elegetek a kajából, akkor itt ugyancsak lehet kajázni. Milyen jól néz ki az egész, itt már
feldíszítették karácsonyi díszbe, és látjátok, itt van egy téglaépület mögöttem. Na ez, tudjátok, hogy miért különleges? Mert régen az egész város, az egész belváros így nézett ki, itt vagyunk most a downtownba, ilyen téglaépületek voltak itt, de ez már kinőtte magát, viszont itt hagyták nekünk, hogy megcsodálhassuk, mert szerintem nagyon jól néz ki. Nekem legalábbis nagyon tetszenek az ilyen jellegű épületek. És azért is hívják ezt Dairy Blocknak, mert régen összegyűjtötték itt a tejet a környező farmokról, és itt ebből az épületből osztották szét. Itt ezekből. Nézzétek meg! Fűtik az egész utcát. Marha kellemes idő van így. Itt is van egy pékség. Nézd meg, itt mellette. Ó. És nézd meg azt, hallod? Ez brutál jól néz ki az a kenyér. Ez ilyen kovászos, nem? Megkóstoljuk ezt is? Nem tudom, menjünk be. Ja, nézzük meg. Let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. Hello, wine! Kijöttünk, és hiába vettük meg előbb ezt a ciabattát, annyira jól nézett ki ez a kenyér. Ez ilyen cranberry-s, áfonyás kenyér. Áfonyás diós kenyér. Áfonyás diós kenyér. Akárhányszor voltunk itt, még ilyen kenyeret itt soha nem láttam. Ez az első hely, ez az első város, ahol ilyen kenyérrel találkoztunk, és borzasztóan kíváncsi vagyok arra, hogy milyen íze van. Hát nem tudom. Szerintem olyan, mint otthon, mert nagyon jól nézett ki. Nézzük ezt a kenyeret! Ezt a kenyeret, gyerekek, el se hiszitek, el se hiszitek, hogy mi mennyire örülünk, hogy végre normális pékárut tudunk itt is enni. Igen, de eddig nem is vettünk itt amúgy pékárut, most az itt létünk alatt, így ez az első, mert normálisat szeretnénk enni, és azt hiszem, hogy most normálisat. Végre. Kicsit egyébként helyesbíteném az előbbi kijelentésemet, annyival, hogy a Windsor tejipari vállalaté volt itt ez az összes épület, és ők híresek voltak már az 1900-as évek elején is arról, hogy friss termékeket áruljanak, jó minőségű termékeket, és aztán mikor ez a tejipari vállalat innen kivonult, akkor jött létre itt a Lower Downtownba ez a lüktető kis városrész. Gyere, menjünk át most innen a Dairy Blocktól a Central Stationhöz. Az is egy ikonikus épület itt Denverben. Mennyire van? Egy ház többnyire. Gyertek, menjünk át az úton, és megmutatjuk nektek, hogy miért is különleges ez az épület. Gyerünk be! Középen ugye itt az éttermeknek, kávézóknak a kiülős részei vannak, az oldalakban pedig ugye a korábban említett kávézók, éttermek, illetve pékségek foglalnak helyet. Szerintem ezt egyébként nagyon jól kitalálták itt a denveriek, hogy hogyan is pesdítsék fel újra itt ebben az épületben az életet, és így nem csak a megfáradt utazók vagy az utazás után vagy előtt állók jönnek ide, hanem a helyiek is, és jól érzik magukat. Van megfelelő környezet mondjuk egy utazásra, hogyha valaki jön ide és kihozza a hozzátartozója, elbúcsúzni tőle, le tudtak ülni, még egy kávét meginni. Szóval szerintem ez fantasztikus. És mint korábban is említettük, valóban itt található egy vasútállomás. Erre a vasútállomásra, ide a Szóváros részre egészen könnyen, hogyha repülővel érkeztek ide, akkor ide rögtön be tudtok jönni, és innen vehetitek birtokba Denvert. Itt mögöttem hotel is működik, és hogyha tovább megyünk, akkor meg fogjátok látni, hogy virágot is lehet vásárolni. Hogyha éppen valaki elfelejtett hozni az érkezőnek, akkor itt meg tudja venni. Megfáradt sétálók lehet, hogy innának egy kávét. Egyet, ketten. Egy pumpkin pie lattét például.
the hottest in the room by far. And you look up and our eyes lock, and my heart falls straight out of my chest, baby. Your lips and your sweet smile, let me kiss it till I die. For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard and take a ride with me, 'cause you got what I want. Nagyon elkezdett most esni a ó, úgyhogy ide érkeztünk az utolsó látnivalóhoz, amit meg szerettünk volna mutatni. Ugye itt születnek a törvények, ez itt az államnak a kapitóliuma, és akkor nézzük meg, hogy hol van az a felirat, amit keresünk. Na megtaláltad, kicsikém? Igen, ide van írva, és itt van a bizonyíték, hogy Denver 1 mérfölddel a tengerszint felett van, azaz olyan 1600 méter magasan, és ez jellemző az egész államra, hogy magaslati levegő van itt, úgyhogy ehhez azért hozzá kell szokni, ez más azért itt. De nyáron azért előfordul a 30 fok. És itt sokkal több bármelyik államnál a napsütötte órák száma. 300 nap körülbelül az, amit itt süt évente a nap, és szerintem ez egy nagyon élhető állam, nekem nagyon tetszett, vagyis hát nekünk nagyon tetszett, igaz? Igen, nagyon, igen. Jó, szóval nekünk nagyon tetszett, csak sajnáljuk, hogy a természeti dolgokat most nem tudtuk megnézni, de majd egy legközelebbi alkalommal biztos sort kerítünk rá. Induljunk tovább most már a következő helyszínünkre, nehogy elkapjon minket újra a hóvihar. For the rest of our lives, for the rest of our lives, yes, you. Megérkeztünk ide Limonba, és minthogyha elvágták volna a havat egyik pillanatról a másikra, nézzétek meg, tök jó idő lett, és tudunk tovább haladni, úgyhogy tökre örülünk, már nincs sok hátra, körülbelül 4 órás út. Done deal, just wait and see. It's gonna be a done deal, just wait and see. It's gonna be a done deal. Megyünk most a kietlen pusztákon keresztül, elég rossz körülmények között élnek az emberek, és felbukkannak még ilyen kis városok, ahol meg lehet állni, lehet tankolni, az autót is, meg magadat is, mert mindenfelé, amerre csak a szem ellát, arra is, nézzétek meg, gyors éttermek. Ott van például egy Pizza Hut, tankolási lehetőség, meg itt mellettünk is, úgyhogy ezek vannak itt útközben. KFC-t választottuk, hiszen mi már jártunk Kentuckyba, ahonnan az eredeti KFC is ugye származik, onnan Sanders bácsi kitalálta ezt az egészet. Kíváncsiak voltunk, hogy itt, Colorádóban, hogyha megállunk így az út szélén egy ilyen KFC-be, akkor hogyan fog ízleni, talán ugyanolyan, vagy más. Ugyanolyan az íze. És hogyha esetleg nem láttátok azt a videót, akkor ide kattintva a kártyára, nézzétek meg. Srácok, hát kalandos utunk volt a tegnapi nap folyamán. Úgy érkeztünk ide meg Amarillóba, Texasba, hogy még a végén, amikor beesteledett, még egy jó kis ónos eső és -3 fok, az befigyelt egy útközbe, úgyhogy eléggé óvatosan kellett aztán az útunk végén is jönni, és úgy csöppentünk ide, Texasba, ebbe a rohadt hidegbe, most is jelenleg -2 fok van. Ha tetszett a tegnapi videó, akkor iratkozzatok fel, nyomjátok meg az alpesi kolompot, és a következő részben megtudjátok, hogy mit is keresünk egy szántóföld közepén. Jók legyetek, sziasztok, ciao ciao.